Na jó reggelt kívánok mindenkinek, sziasztok! Február 5-e van péntek. Nagyon gyorsan eltelt ez a hét. Szinte csak egy villanás volt, ezt már itt is vagyunk hétfőtől péntekre. De most nem is ez a lényeg, február 5-e. Egyik kedves barátom születésnapja, Erdélyi Rajmundé. Boldog születésnapot szeretnék kívánni innen is neked. Jó legyél, holnap ünneplünk. Cső! Jó reggelt, sziasztok! Jó. Csinálsz egy kört és Onnan tovább 48. onnan meg ide. Nincs baj. Aha. Ez jó. Nagyon jó. Úgy tudod a rajzot? Én tudom. Mindent tudom. Ne csináld. Mindent Dani, is. jó lesz, sikerülni fog? Megoldjuk. Na. Örülök. Csináljuk. Csinálom. Jó van, akkor ügyes legyél. Hát. Hetesek? Hetesek. Jó, milyen árat gondolna érte? 20 000 egy pár, ugye? Tehát egy fiú meg egy lány? Nem, és melyik, a fiú vagy a lány? Hát... 8, tehát mind a kettő mindegy melyik. Tehát 3-mal elosszuk, tehát ott van tehát a lány, inkább a lányt vinném, de ha lehetne, akkor a fiút hoznám el. Tetszik? Nem, még nem voltam, nem. Tehát ezt most előbb itt nem értette, ugye? Nem, mert azon gondolkoztam, hogy... Aha. Hogy Faszom, nincs kedvem tesíteni. Neked van kedved tesíteni? Nem nagy. Faszom, ki van. Gyerünk már inkább haza. Ati! Ata! Ata boy! Van kedved tesízni? Azt itt, azt kamaráz. Azt itt. Mi ez? Hát tudsz szagolni, nem? Aha. De figyelj már! Van kedved tesízni? Van. Nincs. Jó van, lássuk. Az adjunk, ne öltözzek át, azt mondom. Borítsam rá, hát, hogy mi? Igen. Családom. Ennyi. Be lesznek űzve. Mikor nél? Szólj! Na? Be lesznek űzve, mi? Jácsi, adj neki! Szia Zsoló! Hello! Jó kis pari! Azaz. Na szevasztok, itthon vagyok végre, hazaértem. Hát azután a videó után nagyon meglettünk szivatva tesin, ne tudjátok meg. Nem részletezem, eléggé meglettünk szivatva, nagyon idegesek is voltunk, meg ilyenek. Szóval ajánlom mindenkinek, aki szeretne ilyet, hogy öltözés helyett videózik, ne tegyétek meg, mert utána csak szírni fogtok. Szóval, ja, ajánlom, hogy ne tegyétek. Na mindegy, legyen jó hétvégétek, ilyesmi. Sziasztok, peace. Feel me like a Hellcat.